A Körös-mente Szarvas, Békés-Szentandrás és Kondoros egy teljes hétre, de akár egy 2 hetes pihenéshez is elég élményt, programot és látnivalót kínál. A vízparti szállások között a 4 csillagos Liget Hoteltől a családi apartmanokig minden kategóriában válogathatunk. Ez a történelmi Magyarország közepe, amit a körösök ölelnek körül. A környék látnivalóinak és programjainak középpontjában a víz áll, a Holdkörös Magyarország 5. legnagyobb állóvize. A 30 km hosszú holtág strandolásra, horgászásra, evezésre, a holtág melletti gát kirándulásra, biciklizésre, sportolásra tökéletes terep. A vadregényes partok mentén a kenutúrák biztonságos evezős kalandokat ígérnek. A Holdkörös gazdag élővilága rabulejtő, a vízben álló mocsárciprusok, a napon sütkérező teknős békák mellett elhajózni olyan, mintha egy képeslap elevenedne meg. A holtágon Szarvastól Békés-Szentandráson át egészen az 1936-ban Horthy Miklós által átadott és ma már vízi erőművel is kiegészült duzzasztóig evezhetünk fel. A Holdkörös a kajakkenu utánpótlásképzés egyik fellegvára. A szarvasi Körös kupára minden évben több száz ifjúsági kajakos és több ezer rajongó érkezik az evezős sport egyik magyarországi központjába. A szarvasi kajakkenu klubból olyan sportolók kerültek ki, mint Tóth Tibor, Dombári Bence vagy Homonnai Luca. A holtág szarvasi szakaszát a Katalin 2 sétahajóval is behajózhatjuk, Demeter István hajóskapitány szórakoztató idegenvezetése mellett. Horgászoknak súgunk. A Szarvasnál, illetve Békés-Szentandrásnál húzódó Kákafoki-Bikazugi holtág a környék legjobb horgászhelye. Ponty, harcsa, csuka, dévérkeszeg és balin él legnagyobb számban a holtágban. A közvetlen vízparti békés-szentandrási nyaralókhoz beetetett horgászhelyek, csónakok is tartoznak a legtöbb helyen. A Holdkörös igazi paradicsom a horgászok számára. Szarvas a történelmi Magyarország közepe, amit a Szarvasi Arborétumtól néhány 100 méterre található malomemlékmű jelez. Akit érdekel a történelem, annak legalább egyszer kötelező elzarándokolni ide. És ha már történelem, az 1740-ben 8 út találkozásánál épült kondorosi betyárcsárdát is érdemes útba ejteni. A legenda szerint Rózsa Sándor többször betért ide portyázásai során, és egy alkalommal a csárda alatt húzódó alagútrendszeren át menekült üldözői elől. A betyár legendája előtt tisztelegve minden évben megrendezik a kondorosi betyárnapokat. Rózsa Sándor legendáját idézi meg a békés-szentandrási kézműves sörfőzde, a Szent András sörfőzde egyik legnépszerűbb söre, a Betyár király is. A Szent András sörfőzde több mint 20 éves múltra tekint vissza, 2011-ben az év sörfőzdéjének választották. A Szent András sörfőzde sörei között a valódi gyümölccsel készült söröktől kezdve az erőteljes, közel 10%-os fekete sörökig minden megtalálható. A kísérletezőkedvű sörivóknak és sörturistáknak a Szent András sörfőzde kötelező megálló. A gyerekekkel érkezők a helyi kézműves hagyományokat a Sárarany szalmaportán ismerhetik meg. A gyönyörű tanyán megtanulhatják a szalmafonás vagy a gyöngyfűzés minden csinyát, binnyát. Szarvason, a történelmi Magyarország közepén néhány óra alatt egész Magyarországot bebarangolhatjuk. A Szarvasi Arborétumban található Mini Magyarország makettparkban hazánk épített örökségének, emblematikus épületeinek minden apró részletében kidolgozott, kicsinyített mása megcsodálható. A közel 280 méternyi mini vasúti sínen, alagutakon, hidakon átkelő mini mozdonyok mellett vitorlás makettek és több ismert épület, kastély, templom, állomásépület csodálható meg, amelyek közül sok meg is szólal az ország egyetlen interaktív makettparkjában.
A szarvasi arborétum a maga 83 hektáros területével az ország legnagyobb arborétuma. Minden évszakban gyönyörű. A kert növényei közül a leghíresebb a 140 éves mamutfenyő. A sokat látott fa alatt sok lány kezét megkérték már az arborétum romantikus zöldjében. Rendszeresen szerveznek esküvőket, fotózásokat is a kertben. Az itt élő fehér tölgy Európában csak a szarvasi arborétumban hoz termést. Még a jégkorszak motkányának is paradicsomi környezet lenne az arborétum az itteni vörös tölgyek bőséges magtermésével. A Körös-Maros Nemzeti Parkban megnyílt Körösvölgyi Állatparkban kicsik és nagyok testközelből ismerhetik meg a Tiszántúl déli részének őshonos állatait. Az állatpark lakói között van nyuszt, őz, dámszarvas, erdei fülesbagoly, róka és vadmacska. A park legnépszerűbb állatai közé az európai bölények tartoznak. A Maros és Sárrét közötti terület régmúltjának élővilágát idézik. Az ország egyetlen működő szárazmalma Szarvason található, jeles napokon ma is szerveznek itt látványőrléseket. Augusztus 20-án például minden évben dolgozik a malom. Szarvas egyik leghangulatosabb nyári programhelyszíne a Szarvasi Vízi Színház. Különlegességét az adja, hogy a holdkörösre nyúló színpad mögött a díszlet maga a körös, a mocsárciprusokkal, illetve a színházzal egyidős fahíddal. A helyi tót és szlovák hagyományok a gasztronómiára is rányomják a bélyegüket. Aki itt jár, feltétlenül kóstolja meg a kapusznyikát, a túrós haluskát, a tvarozsnyikát vagy a makovnyikát. A szarvasi szilvának lelke van. A szarvasi szilvának hagyománya van. A 3 napos ünnepen olyan sehol máshol fel nem lelhető titkos szilvás különlegességek várnak ránk, mint a fokhagymás vagy a diós szilvalekvár, a szarvasi szilvapálinkák, a szilvacsárda benne a Szent András sörfőzde kézműves szilvás sörével, szilvabor, a szilvás sütemények versenye, koncertek és gyermekprogramok. És mindez csak ízelítő a számtalan kulináris és kulturális élményből, amit a szarvasi szilvanapok kínál minden ősszel. A körösök szívében ízek, illatok, szépségek és élmények koncentrálódnak. Ezt a vidéket legalább egyszer mindenkinek látnia kell.